Hova fogtok felvételizni? Én a BME építőmérnöki karjára. Jogra szeretnék menni. Én hangmérnöknek szeretnék tanulni. Corvinuson szociológiát. Pszichológiára szeretnék menni. Én mindenképpen valahol Angliában vagy Nagy-Britanniában szeretnék tanulni. Hollandiába szeretnék kijutni. Tolmács szeretnék lenni. Elteteri. A szülészborászmérnöki az, ami nekem játszik. Nem fog tovább tanulni. Itt vagyunk a Berzsenyi Gimnáziumban, azért jöttünk el, hogy megkérdezzük a pár nap múlva érettségizőket, mennyiben befolyásolta a felvételiüket az új oktatási törvény, és hogy igaz a hír, hogy sokan hagyják el az országot. Egy évig szeretnék itthon tanulni, Magyarországon, a Corvinus Egyetemen, és utána minél gyorsabban elhagyni az országot és elmenni Angliába. Anglia, Skócia. Én hangmérnöknek szeretnék tanulni, és olyan szintű hangmérnöki képzést én nem nagyon találtam itthon. Vagy electrical and electronical, tehát ami Magyarországon a BME-n a VIK, vagy electrical and mechanical engineering, ez meg a mechatronika mérnök. Hollandiába szeretnék kijutni, és ott hotel managementet fogok tanulni. Meg kell írnom az érettségit, és hogyha az megvan, akkor fölvettek. Süllyedő hajóra senki nem száll föl szívesen. Az a bizonytalanság, ami itt van, hogy egyik pillanatra a másikra megszüntethetik alólunk az egyetemet, mint például most a Corvinusszal megteszik. Külföldön legalább ez a biztonságérzet megvan, hogy jó, oda járok egyetemre, bízhatok benne, hogyha már 400-500 éve megvan az egyetem, mondjuk egy Dumbóróban, 400 éve, akkor nem fog megszűnni egyik napról a másikra. Körülbelül az osztályból mennyien mennek külföldre? Hát én úgy tudom, hogy körülbelül a 34 főből 10 gondolkoztak, vagy ebből 10 is beadták több helyre a jelentkezésüket, vagy körülbelül 10. 10 már inkább felvettek. Szerintem több az, mint 10. Magyar érettségivel külföldre szerintem egyszerűbb egyébként bekerülni, mint itthon. Külföldre elég egy kitűnőt érettségizni. Itthon akartok élni egyébként? Hát én igen. Nem vagyok benne biztos, hogy hazajönnék egyébként. Szóval, ha egyszer kimegyek, akkor valószínűleg beszippant a dolog. Most úgy gondolom, hogy visszajönnék. Ez ugye 4 év alatt ez meg is változhat, hogyha esetleg kapok egy nagyon jó állást. Az elsődleges cél az, hogy külföldön elhelyezkedjek valahol. Én hazajönnék, mert nem tudom, azt gondolom, hogy itt nem nagyon lesz semmi jobb, vagy nem változik semmi, hogyha mindenki inkább elhúz innen. Orbán Viktor mondjuk azt mondta kint Brüsszelben is, hogy egyszerűen nincs értelme jogászokat, meg közgazdászokat ilyen mennyiségben kitermelni. Hát akkor kimegyek külföldre, hogyha itt nincs rám szükség, akkor kint próbálok szerencsét. Az új finanszírozási rendszerben az informatikai, a műszaki és a természettudományos képzéseket részesíti előnyben a kormány. Ezen szemben igen kevesen reménykedhetnek az állami támogatásban, a jogászképzésben, az igazságügyi, munkaügyi és gazdaságtudományi szakokon. Vagy 50 fővel kevesebbet vesznek fel államira? Nagyon felbosszantott, hogy januárban ilyen tiszaideg voltam, hogy akkor most mi lesz, meg nagyon gondolkoztam, hogy hova menjek. Hát lehet, hogy nincs szüksége a történészekre, de én az akarok lenni, szóval most nem tudok azzal mit kezdeni, nincs szükségük. Hát nehogy már az államhoz igazodjak én. Tehát, hogy én szeretnék történész lenni. Megkérdeztem több borászatot is, és szükség lenne főiskolát végzett borászokra is, hogy lenne hely, meg keresletre, és azt mondom, hogy jó, hát akkor legyen, azt majd meglátjuk. Téged befolyásoltak az új keretszámok a döntésedben? Hát a jogot írtam volna még be, de azt nem írtam be. Pszichológiára szeretnék menni, és nekem is ez nagyon régóta a célom. És hát engem befolyásoltak a keretszámok, mert először azt gondoltam, hogy akkor nem fogom bejelölni, mert semmi értelme nincs. De aztán rájöttem, hogy ha én ennyire ezt szeretném csinálni, akkor megpróbálom. Úgy voltam vele, hogy így nem nézem annyira a realitásokat, beírtam mindenféle ilyen szociológiát, meg politológiát, meg olyanokat, amik érdekelnek, és annyiból nézem a realitásokat, hogy nem leszek szomorú, ha nem vesznek fel, hanem csinálok valamit egy évig. Ellehetetlenítették a humán beállítottságú embereknek a lehetőségeit, tehát képtelenség az, hogy itthon 8000 jogász helyett 800 lesz. Szerinted államilag támogatott leszel? Nem hiszem. Nekem igazából nincs kedvem fizetősre járni, de az is lehet, hogy beírtuk, és akkor lehet, hogy ez lesz. Én is beírtam egy fizetőset, de nem szeretnék arra járni. És ki fogja fizetni? Apukám, mert azt mondta, hogy kifizeti, és mindenképpen menjek el egyetemre. Nem adtam be semmilyen fizetősre, mert nem tudnánk fizetni. Ha már valamiért fizetek, valamilyen egyetemért, akkor olyanért szeretnék fizetni, ami minőségi, és Angliában az. Mennyit kell ott fizetni? Sokat. És ezt ki fizeti? Hát szüleim, de megpróbálok én is beleszállni. Ingyenes a felsőoktatás Skóciában, és a kollégium pedig nem kerül sokkal többen, mint itt van. Az állami ösztöndíjas diákokat hallgatói szerződés megkötésére kötelezik, amiben vállalniuk kell, hogy a képzési idő kétszereséig
a végzés utáni 20 évben bármikor Magyarországon dolgoznak. Azok, akik aláírták a szerződést, de nem teljesítik a feltételeket, azoknak vissza kell fizetniük majd az évente több 100 000 forintnyi támogatást. Szerintem a mi generációnk már teljesen EU távlatokban gondolkozik, szóval a miénk már nincsenek országhatárok igazán az én fejemben. Tehát nekem, mivel nagyon jól beszélek angolul, rengeteg a külföldi barátom, nekem az identitásomnak nagy része az, hogy EU állampolgár vagyok, és nem az az első, hogy magyar állampolgár. Magyar emberek kifizetik a ti tanulásotokat, hogy utána jó munkahelyhez jussatok, és ti külföldön kezdtek el mégis termelni. Van az szerintem ez az Európai Uniónak egy alapelve, hogy ez a tanulás, meg az Európai Unión belüli mobilitásnak a támogatása és elősegítése, és hogy ezzel gyakorlatilag megakadályozzuk. Igazából rökhöz is köthetnének akár, csak akkor adjanak olyan oktatást, meg olyan munka lehetőséget, amiért megéri itthon maradnom. És hol fogsz tovább tanulni? Nem fogok tovább tanulni. Én megyek Ciprusra majd dolgozni, unokatesommal. De mit fogsz Cipruson csinálni? Fogalmam sincs még egyelőre. A szintiszta világlátás, viszont amit komolyabban elkezdtem most csinálni, devizapárokkal kereskedünk. Közgazdász ismerősöm, és így szembeállt velem, és azt mondta, hogy tőzsdézni nem lehet, mert kiszámíthatatlan. És mondtam meg, hogy akkor gyere, üljünk ide egy órára, és egy óra alatt a nagyon kevésből csináltunk neki nagyon sokat, és mondta, hogy ez szerencse. Mondtam, hogy jó, hát akkor én ilyen szerencsés vagyok.